De elveszi. Anyád! Hoppá, kicsit tűz van itt a bocskain. Tűz van itt a bocskain? Hát hallod, az szopás. Várjonnak. Úristen, geci! Az para, bazd meg! Hallod? Ez hogy ég? Anyád! Itt karácsonykor pont jó. Hát karácsonykor a legjobb. Anyád! Aha. Kajak! Ah! Hallod? Ez... Hallod, ez fel fog az egész égni. Hát ez nagyon kemény, vágod? Anyád! Szerintem meg robbanni is fog, vágod. Hallod, az egész, nem megyünk arrébb. Ott a tűztől. Hallod, ez durva, geca. Azt a kurva geci. Hallod? Ez nagyon kemény, itt van már 3 tűzoltós kocsi, mindenki itt áll az utcán és pánikol. Jó, hallod, én kommentálom itt a dolgokat, ez szörnyű. Ja, de tényleg. Szerintem egy égő, vagy akármi, hallod, akármi. Miért nem volt csak már mi a fasz? Nézd, ott nézed ki valaki 2 emelettel följebb, vágod? Ott is már füst van, mindenhol füst van. És ez fönn van a majom, érted? Álljon, hülye vagy, lazúznék, bazd meg. Azt a kurva geci, hogy valaki alattunk fölgyújtaná a kettőt, és széttépni a fejét. Ez biztos. Hát itt most kitört a háború, bazd meg. Na most állítottam le. Ezek nagyon gyorsak. Ja nem, ezek most gyorsak, megy. bazd meg. Egy kurva gyorsak kb. Már itt vannak 5 perc és meg semmi. Igazából lehet nincs meg az a szájba kurt izé. De ott van. Tényleg. Azt a kurva geci. Bazd meg. Úristen. Nem tudnak kijönni, bazd meg. Ez gonoszság, hogy felveszem, de azt a kurva.